Hát akkor szia, köszöntelek itt a műsorban. Szeretném, hogyha egy kicsit a szabadidőről beszélgetnénk, és a hobbiaidról. Először mesélnél nekünk egy kicsit, hogy milyen hobbiaid vannak, sportolsz-e, vagy mit szeretsz csinálni a szabadidődben? Szia, köszöntelek én is, örülök, hogy itt lehetek. Hát igazából úgy gondolom, hogy szabadidő az mindenkinek ugye hát a legfontosabb, vagy az egyik legfontosabb szerepet játsza az életében, ugye, hogy tud kikapcsolódni, feltöltődni, és hát több módja van, ugye a legegészségesebb a sport, és igazából én versenyszerűen nem sportolok, hát úsztam, illetve labdarúgást űztem néhány évig, igazolt játékos is voltam még, de igazából ezt, mikor elkezdtem a gimnáziumi tanulmányaimat, ezt így abba kellett hagyni, mert azt a másik iskola szervezte, és így a kettőt nem lehetett összeegyeztetni, és így tulajdonképpen manapság a legfőbb szabadidős tevékenységem az általában a séta, illetve, hogyha kicsit a sporttól elrugaszkodunk, akkor hát a filmek, a sorozatok, illetve a különböző sportokat televízión keresztül szemlélni, és azzal foglalkozni, ilyen kosárlabda, amerikai foci, vagy labdarúgás, hát ezekre elég sok időm elmegy. Hallottam, hogy ebben az évben érettségizel, és így a sok tanulás mellett mennyi időd van a sportok és a hobbiaidnak az űzésére? Hát igazából jóval kevesebb, mint mondjuk tavaly volt, vagy akár tavaly előtt, mert azért jóval többet kell így tanulni érettségi előtt, de igazából próbálom úgy irányítani az életemet és az időmet, hogy minél több szabadidős tevékenység beleférjen, és általában ez az alvás rovására megy. Említetted, hogy szeretsz filmeket nézni, és sorozatokat, és milyen filmeket szeretsz általában? Hát igazából nincs, én mindent meg tudok nézni, tehát abszolút, tehát olyan, ami kőbe van vésve, olyan kedvencem nincsen, mindenféle filmet megnézek, de hát általában a legszélesebb skálán, tehát a romantikus filmektől elkezdve egészen a nagyon komoly kamara drámákig terjed így a skála, és nincs abszolút kedvencem. Hát igazából skálán úgy tudnám belőni, hogy a Vérzőolaj az egyik kedvenc film, a másik pedig a Juno, tehát hogy ez így szerintem elég széles skála. Üdvözlök mindenkit a műsorunkban, Pataki Sára a mai vendégünk, aki a szabadidős tevékenységeiről és a sportról fog nekünk mesélni egy kicsit. Sziasztok, én is üdvözlök mindenkit. Számomra a hobbi és a sport elég fontos így az életemben, bár tulajdonképpen nem sportolok semmit versenyszerűen, és nem is járok konkrétan semmilyen sportra, de már több mint 10 éve néptáncolok, és ez hát nekem elég fontos helyet foglal az életemben. Heti 2 órát járok, és igazából nem csak a néptánc, hanem az ott lévő barátaim is nagyon fontosak a számomra. Így nagyon jó, hogy említetted ezt a néptáncot, mert igazából ez azért egy jó tevékenység, mert ugye nem csak az, hogy mozgás és tánc, és egy ritmikus testmozgás, hanem még a hagyományainkhoz is kötődik, ami ugye egyre inkább kiszorul, és mit gondolsz, hogy a mai fiatalság körében a néptánc, tehát milyen a megítélése, pozitív, vagy nem igazán menő néptáncolni, vagy te hogy látod ezt?
Igazából szerintem az általános iskolások és a gimnazisták körében talán annyira nem menő, de Budapesten most már egyre több olyan intézmény nyílik, ahol lehetőség van táncházakat, néptáncos foglalkozásokat tartani, és szerintem ez nagyon jó. És te például táncházba jársz? Igen, nem olyan gyakran, de szoktam például a Gödör nevezetű szórakozó helyre, vagy én Budakeszin lakom, és ott is minden hónapban egyszer. És egy kicsit a táncházról tudnál még bővebben mesélni? Tehát, hogy mi is, ami igazán jó benne, és mi az, amiért nagyon kedvelhető? Szerintem azért jó, mert tulajdonképpen mindenki megtalálhatja aki esetleg nem is tud táncolni, ő is olyan táncokat megtalálhat, ami számára is elsajátítható. És például ilyen körtáncok, például a moldvai, nem tudom, hogy hallottál már róla. Ez a moldvai, ez egy tradicionális magyar, tehát vagy Moldvához kapcsolódik, vagy tudnál erről is egy kicsit mesélni nekünk? Igen, ezek erdélyi táncok, a legtöbb, hát persze magyarországi táncok is vannak, de szerintem így a fiatalság körében az erdélyi táncok kedveltebbek. És ez a moldvai, ez egy körtánc. Igazából én ezt nem olyan gyakran szoktam táncolni, mert mi általában erdélyi táncokat táncolunk. És így ez egy csoport, ugye? És szoktatok például fellépni, vagy így közösen esetleg valamilyen eseményeken megjelenni? Igen, szoktak lenni fellépéseink. Vagy hát most nyáron voltunk Németországban, mert ott van egy csere kapcsolatunk egy német várossal, és náluk voltunk, mert már 2 éve egyszer voltunk náluk, és aztán visszajöttek hozzánk, és most meg mi mentünk újból. És a németek, ők is egy népi táncos csoport, vagy ők, tehát ez a csere, ez hogyan működik pontosan? Igen, ők is egy hagyományőrző német táncokat táncoló tánccsoport, és 2 éve egy fesztivál volt náluk, ahol volt a tánccsoportunk. És a német tradicionális táncokról arról tudnál néhány szót mondani? Hát igazából szerintem a német tradicionális táncok eléggé különböznek a magyartól, és talán sokkal könnyebben elsajátítható mindenki számára.